Szeretettel köszöntöm Önöket, nagyon örülök, hogy ilyen sokan elfogadták a meghívást a szépkorúak számára rendezett ünnepségre. Az est folyamán magyar nóta és operett műsorral fellép a Hubai Koncertcigányzenekar és Pándi Piroska Liszt-díjas énekművész és a Madách Színház tagja. A műsort követően az est további hangulatáról Cseppen Gábor és Dakos Ákos gondoskodnak. Mindannyiuknak jó szórakozást kívánok, és most szeretném fölkérni Takács József polgármester urat, hogy mondja el ünnepi köszöntő beszédét. Kedves vendégeink! Szeretettel köszöntök minden kedves meghívott vendégünket. Köszönöm, hogy elfogadták meghívásunkat, és részt vesznek az ünnepi műsorunkon, a vacsorán. Már hagyománnyá vált, hogy évente egy alkalommal összejövünk azért, hogy kifejezzük hálánkat, tiszteletünket, megbecsülésünket, szeretetünket azok iránt, akik hosszú munkában eltöltött évek után köztünk töltik megérdemelt nyugdíjas éveiket. Október hónapban ünneplik a világ és országszerte a szépkorú, idősebb embertársainkat. Balatonszemesén is hosszú évek óta hagyomány, hogy e nap alkalmából az önkormányzat vendéglátással, műsorral kedveskedik a szépkorúaknak. Szeretném megköszönni a szervezők munkáját, akik szívvel, lélekkel dolgoztak, tettek azért, hogy ez a mai nap emlékezetes legyen számukra. Köszönöm munkájukat az önkormányzat közkonyháján dolgozóknak, akik pogácsát biztosították, a Napsugár étterem dolgozóinak a menü elkészítését, a helyi Vöröskereszt Egyesület tagjainak és a házi szociális gondozó szolgálat dolgozóinak a kiszolgálást, valamint a helyi boros gazdák, Volsek Józsefnek, Baranyai Lajosnak, Benedek Zoltánnak, Szappanos Jenőnek, Bene Zoltánnak, Zrínyi Lászlónak, Kovács Imrének a felajánlott borokat. Tudjuk, hogy az idősek nélkül nem lehetnénk ma itt. Nem építhetnénk tovább községünket, nem lehetnénk képesek örökbe kapott szellemi hagyatékra épülő, friss gondolatvilággal, szebb, gazdagabb, remélhetőleg egy jobb jövőt teremteni. Sütő András gondolatát idézném. Önmagát becsüli meg minden nemzeték azáltal, hogy tudomásul veszi, a világ nem vele kezdődött. A mi világunk önökkel, apáinkkal, nagyapáinkkal, dédapáink életével, munkásságával kezdődött. Önök építették azt a jelent, amelyet generációk sora egy újabb nemzeték jövőjét alapozhatta meg. Mindennapi munkákhoz az elődök példájából meríthettünk erőt, hitet és bátorságot. Az önök által megélt évek mögött ott van a nagyon sok tapasztalat, öröm és bánat. Aki ezt a szép kort megéri, tiszteletérzését vívja ki az embertársaiban. Van mit tanulni a fiatalabb generációknak az idősektől, amelyért nem elég köszönetet mondani. Tiszteletünk önök iránt magában foglalja elfogadásukat, támogatásukat, szeretetüket és annak kifejezését, hogy társadalmunknak hasznos tagjai. A fiatalabbnak szüksége van mindarra a sok élettapasztalatra, arra a higgadt bölcsességre, amivel csak is önök rendelkeznek. Önkormányzatunk a jövőben is szeretne segítséget nyújtani a méltó öregkor megélésében, teljes értékű élet fenntartásában, ezért lehetőséget kínálunk az aktív vagy passzív pihenésre, a társas elfoglaltságokra is. Fontosnak tartom, hogy mind a társadalmi, mind az emberi, mind anyagi szempontból megkapják az önöket megillető megbecsülést a fiatalabb nemzedéktől. A jövőben, az elkövetkező ciklusban szeretném megvalósítani többek között a rezsicsökkentés bizonyos keretek között a kommunális adó és a szemétszállítás költségének csökkentését, az idősebb lakosoknak a szemétszállítás csökkentését. Terveim között szerepel a községi idősgondozás rendezésének megújítása, az életkörülmények javítása. Céljaink közösek, a szebb, élhetőbb jövő megteremtése.
együtt, összefogva, hangsúlyozom békességben, közösen alkotva, csak szemesért dolgozni. Nagyon sok lehetőséggel áll előttünk fejlesztésekre. Több nyertes pályázatunk van folyamatban, és hamarosan elkezdődhet a kivitelezésük. Egy horvát-magyar együttműködés keretében 105 milliós értékben megújul egy kerékpár útjaink burkolata, kerékpáros pihenőjel 18 millió forint értékben. Kedvező elbírálással számolunk az orvosi rendőrő felújítására, korszerűsítése elsőként befogadott pályázatunk kapcsán, amely 58 millió forintos fejlesztést jelent Balatonszemesnek, és közel 40 millió forint értékben energiafejlesztést tervezünk intézményeinkben. Bízom benne, hogy együtt összefogva értékeket teremtetünk községünkben. Életem és munkám során önöket szolgálva a legfontosabb érték számomra a család, a szeretet, a tisztesség, a becsület, az őszinteség, az a bizalom, amely önöktől kaptam 24 éven keresztül. Mi emberek, furcsa lények vagyunk. Tudunk örülni, sírni, dühöngeni. A legfontosabb, hogy szeretni tudunk. Szeretni a legcsodálasabb dolog a világon. Tudni azt, hogy vannak emberek, akik fontosak számunkra, az is egy csoda. A szeretetben a legjobb dolog adni, ölelés, csókot, tanácsot, mindegy mit, csak szívből szóljon. A szeretet az életünk ereje. Enélkül élni nem lehet. Éljünk békességben és harmóniában. A fiatalabb korosztálynak feladata, hogy lehetővé tegye az idősek embertársaink számára az öregkorhoz méltó életet, támaszt nyújtani nekik a pihenés éveiben. Vigyázni kell rájuk, segíteni őket, hogy hosszú évek kemény munkája után örömteli életet élhessenek. Érezzék, hogy nincsenek magukra hagyva, hogy fontos részei az életnek. Higgyék el, egy szülőnek és nagyszülőnek a mosolya és gondoskodása rengeteg erőt sugároz, kitartásuk, szeretetük felbecsülhetetlen kincs. Kívánom, hogy legyen lehetőségük segíteni gyermekeiket, unokáikat, hiszen egy szülőnek, nagyszülőnek talán ez a legnagyobb boldogság. Jó egészséget, tartalmas, boldog életet kívánunk minden idős embertársunknak. Köszönöm.